medettem a tenyerem. A tevertet lenyelem. Jár a didám nyalatot, durdulázzont haverot. Tortyolásból daliba, tatonát visz, talida. Tapatos a dazember, titlopfolját ezerrel. Megettem a kenyerem, a kevertet lenyelem. Jár a gigám nyakalok, gurgulázzunk haverok. Kortyolásból galiba, katonát visz, taliga. Kapatos a gazember, kiklopfolják ezerrel. Amennyiben családtagjánál vagy barátjánál beszédhibát vél felfedezni, forduljon logopédusához és kérje ki szakvéleményét.